mai videóban többek között eláruljuk nektek, hogyan játszotta el Carrie Fisher Leia szerepét a Skywalker korában, annak ellenére, hogy már az előző rész megjelenése előtt meghalt. Nem CGI. De azt is megtudhatjátok, mikor jönnek az új Star Wars részek, mert igen, már készülőben van egy vadonatúj Star Wars trilógia. Üdvözlünk a Two Generations csatornán, ahol a legjobb könyveket és filmeket mutatjuk be az újabb és a régebbi generációnak. Nagyon örülnénk, ha támogatnátok a csatornánkat azzal, hogy feliratkoztok, lájkoltok, hozzászóltok és megosztjátok a videóinkat a barátaitokkal. Elérkeztünk a Star Wars sorozatunk harmadik részéhez, és ezzel a harmadik trilógiához, amelyet George Lucas már 1976-ban megálmodott, 81-ben lemondott róla, aztán végül a Disney készítette el, miután 2012-ben megvásárolta a Lucasfilmet George Lucastól a Star Wars jogokkal együtt. A 3 film a következő: a 7. rész, az Ébredő erő 2015-ből, a 8. rész, az Utolsó Jedik 2017-ből, és a 9. rész, a Skywalker kora 2019-ből. Történet. A történet főhősnője Rey, a 19 éves árvalány, aki egy véletlen folytán összetalálkozik Finnnel, a szökött rohamosztagossal, és BB-8-tel, az aranyos kis guruló droiddal, majd csatlakozik a felkelőkhöz, akik megpróbálják megtalálni Luke Skywalkert, akiről senki nem tudja, hogy hol van. Azt remélik, a segítségével legyőzhetik az első rendet, amelyet Snoke fővezér és Kylo Ren, Leia és Han Solo fia, Darth Vader unokája vezet. Rey, Finn és BB-8 elkötik a Millennium Falcont, miután kiderül, hogy BB-8 memóriájában ott a térkép, ami elvezet Skywalkerhez, és az első rend a nyomukba ered. Han Solo és Chewbacca is csatlakozik hozzájuk, akiknek segítségével eljutnak a felkelők bázisára, ahol R2-D2 kiegészíti BB-8 memóriájából a térképet, Kylo Ren szembe kerül az apjával, Han Soloval, aki megpróbál a lelkére beszélni, hogy térjen vissza a jó oldalra, de Kylo Ren megöli őt. Rey megtalálja Luke-ot és megpróbálja meggyőzni, hogy segítsen az ellenállásnak. Közben Luke elkezdi Reynek a kiképzését, mivel nyilvánvaló, hogy a lányban hatalmas az erő. Rey az erő segítségével kapcsolatba lép Ben Soloval, vagyis Kylo Rennel, és elindul hozzá, hogy jó utat érítsen. Kylo Ren megöli Snoke-ot. Reynek pedig válaszolnia kell, hogy együtt uralják a galaxist, vagy visszatérjen és segítsen a felkelőknek. Az utóbbit választja. Kylo Ren összecsap Luke-kal, aki a közelem után meghal. Kiderül, hogy az első rendet titokban mindvégig Palpatine irányította a háttérből, a Sith bolygóról az Exegorról. Palpatine korlátlan hatalmat ígér Kylo Rennek, és hatalmas csillagromboló flottát bocsát a rendelkezésére, cserébe pedig azt kéri tőle, hogy ölje meg Reyt, aki, mint kiderül, Palpatine unokája. Rey Leia segítségével legyőzi Kylo Rent, és sikerül a jó oldalra állítsa, de ennek sajnos Leia halála az ára. A felkelők Rey irányításával megtalálják az Exegol bolygót, és támadást indítanak. Miközben Rey szembenéz nagyapjával, és elkezdődik a mindent eldöntő végső harc. Szereplők. Star Wars fanok milliói örülhettek, hogy imádott karakteréket viszont láthatták az új trilógiában, akiket még csak mesterségesen sem kellett öregíteni, mivel igazából 40 év telt el az eredeti trilógia óta. Mark Hamill ismét Luke Skywalker bőrébe bújhatott, ezúttal tapasztalt öreg Jediként. Neki is, mint szinte minden főszereplőnek, aki az eredeti Star Wars trilógiában játszott, ez maradt a legismertebb szerepe karriere során. Carrie Fisher, aki sajnos már az Utolsó Jedik megjelenését sem érhette meg, szintén élete leghíresebb szerepét játszhatta el újra Leia Organaként. Hamarosan azt is megtudhatjátok, hogyan játszhatott halála után az utolsó részben, anélkül, hogy CGI segítségével elkészítették volna a karakterét, mint a Zsivány 1-ben. Az átspollett hollywoodi filmsztár Harrison Ford már több emlékezetes szerepet játszott el az évek során, de az egyetlen, ami kicsit is megközelítette Han Solo hírnevét, az szintén George Lucas által kitalált Steven Spielberg rendezte Indiana Jones sorozat volt. A Star Wars világában új arcok pedig szintén nem kezdő színészek közül kerültek ki. Kylo Ren megformálója Adam Driver is komoly színészi karriert tudhat már maga mögött. Sokak szerint a legjobb alakítása 2019-es Marriage Story-ban volt. A Reyt alakító Daisy Ridley-vel pedig már a mi csatornánkon is találkozhattatok, amikor a gyilkosság az Orient Expressen volt a témánk. Ha még nem láttátok ezt a videónkat, itt a link, és természetesen az infoboxban is megtalálhatjátok. John Boyegát, aki a dezertőr rohamosztagos Fint alakította, láthattuk többek között a Kör című 2017-es filmben Tom Hanks-el és Emma Watsonnal, a Poe Dameront alakító Oscar Isaac-et pedig az X-Men Apokalipszisben. Érdekességek.
Harrison Ford már az eredeti trilógiában el akarta tenni Han Solo karakterét lábalól, mert állítólag szerinte nagyobb súlyt adott volna a karakternek, ha meghal a filmben. Sokak szerint csak unta Solo szerepét. Minden esetre az ébredő erőben teljesült a kívánsága, de előtte még az 1000 éves sólyom bosszút állt rajta, ami egy hűtlen lett hozzá, ugyanis az egyik forgatáson a Falcon lecsukódó ajtaja maga alá szorította Fordot, aki ugye megúszta egy eltörött bokával, de rosszabbul is járhatott volna. Ráadásul a rendező J.J. Abrams gerincsérülést szenvedett, miközben Fordnak akart segíteni, hogy felemelje az ajtót. James Bond rohamosztagos lett. Legalábbis a James Bondot alakító Daniel Craig, mivel játszott a Star Warsban. Azt a rohamosztagos alakította, aki Trey az erő segítségével rávesz, hogy szabadon engedje. Craig éppen a Phantom visszatért forgatta az angol Pinewood Studiosban, amikor ugyanott az ébredő erőhöz is forgattak néhány jelenetet, szóval csak kényelmesen átsétált az egyik díszletből a másikba, és felkapta a rohamosztagos egyenruhát. Tök jó. BB-8 mindenki kedvenc kis guruló droidja, Ralph McQuarrie az eredeti Star Wars trilógián is dolgozó tervező munkái alapján készült. A tervek eredetileg R2-D2-hoz készültek, de akkoriban még nem volt megfelelő technika a guruló droid megvalósításához. Ezért lett R2 olyan, mint egy irodai szemetes. Carrie Fisher nem csak Leia hercegnő megformálásával járult hozzá az új trilógiához, de segített Rian Johnsonnak az utolsó Jedi forgatókönyvének írásában is. Sokak szerint Leia legjobb szövegei mind az ő kezemunkáját dicséri. Disney megerősítette, hogy a Star Wars franchise további filmekkel bővül a jövőben, a következő nagy Star Wars trilógia filmjére azonban még egy kicsit várni kell. Ezek tervezett megjelenési dátumai 2023. december 22, 2025. december 19 és 2027. december 17. Addig azonban jön még 2 újabb évad a The Mandalorianból, egy Zsivány egy spin-off, egy Obi-Wan Kenobi sorozat, valamint egy újabb animációs sorozat. Minden Star Wars rajongót foglalkoztat a kérdés, hogyan játszhatott Carrie Fisher a Skywalker korában, ha már az utolsó Jedik megjelenése előtt meghalt. J.J. Abrams, a Skywalker korának rendezője, egy interjúban elmondta, hogy mindenképpen el szerette volna kerülni, hogy Fishert egy CGI modellel helyettesítsék, mint a Rogue One-ban, és az sem jöhetett szóba, hogy átadják a szerepet valaki másnak. Ezért az ébredő erőből származó, fel nem használt jelenetekből vágták ki Leia alakját, majd építették köré az új jeleneteket, és igazították hozzá a forgatókönyvet. Hatalmas munka volt 3D-ben megépíteni a teljes díszletet, de cserébe elérték, hogy az igazi Carrie Fisher fejezhette be az ikonikus Leia hercegnő történetét a Star Warsban. Véleményünk. Kinek mi a véleménye, és kinek mi tetszett a legjobban a trilógiából? Szilvi, neked volt egy kedvenc szereplőd? Azért mosolyogsz ennyi. Nekem a kedvenc szereplőm úgymond BB-8 volt. Az nagyon aranyos volt. Kis droid. Kedvenc droid. Szerintem azt mindenki bírta. Igen, olyan cuki. Olyan cuki, hogy mozog. Ahogy csiripeltünk, mint valami Igen. kis madár, az is nagyon aranyos volt. Meg maga a mozgása is. Igen, meg olyan vicces volt, amikor a feje így hátra ment. Igen. Igen, nekem is tetszett. Cuki. Nekem is. Nóri, neked? Nekem, hát a zené nagyon tetszett, meg az én kedvenc karakterem a Finn volt. Azt nagyon bírtam. Főleg azt a részt, mikor Finn és Pooh mindig együtt voltak, és ott hülyéskedtek egymáshoz. Igen, nekik a barátságuk. Igen, az jó volt. Az nagyon jó, az a kapcsolat. Az nekem valahogy Luke-ot és Han Solót jutott eszembe. Kicsit, igen. Hogy kb. olyan ilyen bajtársias barátság volt kettőjük között. Ahogy mondtuk, a látvány fantasztikus volt. Szuper. Igen. Tehát látványilag mondjuk meg is látszik, hiszen a trilógia szédítő költségvetéssel készült. Ugye 837 millió dollárból gazdálkodhattak, amiről nem sok film álmodhat ekkora költségvetésről, de mondjuk hatalmasat is kaszáltak, mert 4,5 milliárdos bevételt megközelítő magasságokba jutottak el. Ami durva. Ami nagyon-nagyon durva. Na most én, amit észrevettem, hogy különböző ilyen fan csoportokban, Redditen, Twitteren nagyon megoszlanak a vélemények a J.J. Abrams és Rian Johnson rendezte részek között, és az egyik tábor az a Rian Johnson féle verziót részesíti előnyben, Igen. a másik meg a J.J. Abrams féle verziót,
mert hogy azért a kettő egy kicsit különböző. Picit. Egy picit De különböző. teljesen nem annyira nagyon észrevehető. Nekem tetszett. Nekem tetszett. Én nem mondanám azt, hogy az egyik jobb, vagy a másik jobb. Nekem szerintem szépen idomult, valahogy nagyon összekötötte a szép látvány és a jó zene. Igen. Meg a történet, a sztori. A sztori jó volt. Tetszett nekem is a sztori. Még nekem azt tetszett a legjobban, amikor bekapcsolták a fénykardokat. Ez a fény. Aha, lehetett volna velük diszkózni. Én most nem értettem. Tehát elképzelsz valami jó kis diszkózenét, és közben így forgatod a fénykardokat a fejedkön, És akkor mindenkit lefejez, persze. Ja. és De- mindenkit lefejezve. Ez lehet, hogy nem annyira jó. Most Lehet, hogy az- nem annyira jó ötlet. Piros királynak játszol, igen. Most azt nem értettem annyira, hogy a sötét oldal az a piros fény, és a gyönyörű Mindegyik oldal... össze-vissza. Ja, jó, oké. Nem volt annyira elkülönülő, de azért én is úgy vettem észre, hogy inkább a piros fény volt jellemző a sötét oldalra. Igen, és a kék meg a zöld, az meg a... Az meg a jó Jedik. oldalra, a Jedikre, igen. Hát annak mikor a prequelben voltunk, ott a Samuel L. Jackson, nem tudom, hogy hívták a karakterét, aki játszott, az erősködött, hogy ő neki lila kart kell. Úgyhogy Nem tudom, amúgy azért mondunk hol Jedit, hol Jedit, mert különböző nyelveken néztük meg a trilógia különböző részeit, és például amit németül néztünk meg, Abba jediket mondanak. ők a németek Jedinek ejtik, igen. és ugye Magyarok az pedig angolok Jedi. Jedinak, a magyarok meg Mind a Jedinek. kettő igazából. Az 1000 éves sólyomot is ugye magyarul 1000 éves sólyom, németül meg angolul meg Millennium Falcon. És valahogy nem tudom, nekem a Millennium Falcon egy picit jobban tetszik őszintén. Nekem meg a sólyom. Nem tudom, minek kell ezt lefordítani, mondjuk. Úgy Ennyire sólyom. már elfordítottak volna Luke-nak a nevét, és nem Luke Skywalker, hanem égjáró Lukács, vagy valami ilyesmi. Tényleg? Lukács? Miért is ne? Égjáró Lukács. Hát persze. És a Lukács. fénykard. Ja. Értékelésünk. Elérkezett az idő az értékelésre. Szévi? 10-es. Apa? Én is 10-est adok. Én is 10-es adok. Ez a trilógia a Disneyhez méltóan nagy volumenű, kicsiknek és nagyoknak egyaránt, szórakoztató, nagyon-nagyon látványos. A zenéje természetesen John Williamsnek köszönhetően fantasztikus, és azt kell mondjuk, hogy mind J.J. Abrams a 7-es és a 9-es résszel, mind pedig Ryan Johnson a 8-as rész rendezésével szép munkát végzett. Ajánlott. Ajánlott. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, és várunk titeket legközelebb is egy újabb videóval itt a Two Generations csatornáján. Ha támogatni szeretnétek bennünket, nagyon szívesen vesszük, ha feliratkoztok, lájkoltok, és esetleg megosszátok a videót a barátaitokkal a közösségi médiában. Ha pedig szeretnétek elsőként megtudni, hogy mikor teszünk fel egy új videót, nyomjátok meg a kis csengőikont a videó alatt, és ne felejtsétek el minket bekövetni Instagramon és Twitteren. Sziasztok, az erő legyen veletek! Sziasztok! Ha pedig először szeretnétek megtudni, hogy milyen videót teszünk fel Ha pedig elsőként szeretnétek megtudni... Szeretnétek? Ha pedig ti szeretnétek... Ha pedig elsőként szeretnétek... Szeretnétek. Nyomjátok meg a kis csengőikont az videó alatt, Az videó alatt? Üdvözlünk a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb könyveket és filmeket mutatjuk be az újabb és a régebbi verzióknak. Generációknak. Én régebbi verzió vagyok. Nagyon hadarsz. igen. Ez a mókos a piroszkában. Viszont láthatták az új trilógiában, akiket még csak mesterségesen sem kellett öregíteni, mivel igazából is 90 év. 90 év. Ez sok. Nézd csak, itt Tehát Mark fehér. Hamill most 110 éves akkor. Ahhoz képest jól tartja magát. Mark Hamill ismét Luke Skywalker bőrébe bújhatott, ezúttal tapasztalt... Lassan, Nóri, lassan. Mark Hamill ismét Luke bőrébe bújhatott, ezúttal... Ezután. Lenny Mark Hamill. Nem beszélni magyar. A Rey-t alakító Diddley... Diddly Didli. Doo. Én meg Didli. Mi vagyunk Diddly Doo. Én vagyok Diddly Doo. Sokak szerint Lea... Lassan. Sokak szerint Lea a legjobb...
szövegei. Nyugi már, lazuljál. Minden jó, minden jó. Meglazítani. Minden jó, lazuljál, már pirosban van az akku. Legalább még ezt mondjuk el. Szedd le. A mai videóban eláruljuk nektek, hogy hogyan... Nem áruljuk el nektek a mai videóban. Videóban. Mai videóban nem árulunk el nektek semmit. Sziasztok!